fogadni légy, hogy kis karácsonyi hangulatunk, amelyet fellépünk, fognak nem sokára elénk hozni, átmelegíti a szívünket és lelkünket. Mindannyian megismerjük a karácsonyi történetet, megjelenik az angyal, a pásztorok, akik éppen a mezőn vannak, és bejelentik, íme megszületett a megváltó, útvezető Dávid városába Betlehemben. És mit mondanak erre a pásztorok? Menjünk el egészen Betlehemben. Én úgy gondolom, hogy 2000 évvel később is szól felé a felszólítás. Menjünk el egészen Betlehemben. Ugyanis? Hát több útja van. Aki megteheti, az befizet egy zarándokútra, és elmegy a Szentföldre, megnézi mindazokat a tájakat, ahol az Úr Jézus született, felnőtt, csodálkozott tett, és ahol megváltotta ezt a világot. Persze ezt kevesen tehetik meg, és nem beszélve arról, hogy sokba is kerül, meg messze is van. Hol lehet még Betlehem? Úgy gondolom itt, a templomban. Amikor összegyülekezünk advent utolsó hetében, karácsony hetében, hogy együtt ünnepeljünk, hogy együtt készüljünk, a talán legszebb ünnepünkbe. Itt van közöttünk Betlehem, templomban, a templom közösségben. Aztán ott van Betlehem a gyülekezet közösségében, amikor hétről hétre összegyülekezünk, amikor igét hallgatunk, együtt énekelünk, együtt imádkozunk, együtt éljük az orvosai énekkel, együtt építjük egymás lélekben is. Aztán ott van Betlehem a család körben. Én hiszem azt, hogy a legtöbb család ilyenkor összejön karácsonykor, akik régen látták egymást, azok is egymásra találnak, és a terített asztal mellett talán kibékülések, talán szép gondolatok születnek, és mindenki örül a gyönyörű szép ünnepnek, hogy megszületik a család közösségben is Betlehem. És hol van még Betlehem? Úgy gondolom a saját szívünkben. Akkor, amikor engedjük, hogy megszülessen Krisztus, és nem csak, hogy engedjük, hogy a Jézus ott legyen a karácsonykor, hanem engedjük, hogy felnőjön, és valóban ilyen, hogy megváltozó legyen. Én így kívánok mindenkinek, nagyon áldott a szórakozás, felkészülés, lélekben és testben is karácsonyra, áldott ünnepet, végig boldog új esztendőt, így vigyázz a rendben Isten. Köszönöm meg a köszönjük meg, tiszteletünk Szilágyi Gábor Miklós előttelhez köszöntő szavat. Karácsonyi ünnepi koncertünk első műsorszámaként először hallgassuk meg két kis óvodásunkat, Lajtos Linda Annát, és Lavidó Kisztokát. Sinka Magdolna már lehet még című versét fogják el. Felkészítőjük Fábián Sáborné, Tünde Omorné. Ezt követően a kisvonalú oldalában járó gyermekek szüleik és dolgozói kórusának előadása következik. Műsor címe Mondjuk Boldog Éneket. Az elhangzó dalok. Ó szép fenyő, pásztorok, pásztorok, Betlehem, Betlehem, éjszaka árnya száll a világra, csendesen. A dalokat megtanította Szakmári Beáta, fogadják őket szeretettel. Bye.
Thank you.
újra itt a Szép Karácsony című műsorban. A gyerekeknek tanítottam a temetveri Szalai Hartos óra, és Ötvösdi Virágot én tanítom. A Rakosi Ági Lencán felé köszönti. Nézze meg az ember, eljött a Lencán már, hűvös hideg szélbe, burkol szeretettel. Ám ha ez is tetszik, szívünk felmelegszik, a hideg helyén a jóság telepszik. Tártsa ki a szíved másik fejlésnek, legyél édességet a keserűnknek. Legyél fénytől lámpa, ebbe a világba, szóval szeretett fényed örüljön ki látja. Ami nekem van látom, addig meg tudjuk gyújtani a többi gyereket. Én vagyok.
versét. Felkészítője Szarvátné Kelemen Júda tanárnő. Őt követi a tanáraival és volt tanítványokkal kibővült népi műhely előadása Szilágyi Orbán Henriette vezetésében. Kísér a Szolnoki Sodrás népzenei kísérőtes. A következő dalcsokra adják megkövetlen a téged, mozogjakból néz az égre, jöjjenek tisztunk dicsérni, Betlehem városban, karácsony hadalapot. Szóló énekel Tóth Fruzsia jelkünékben. Ezután részműves pillanatra szabadatát adhatjuk, majd végül Nagy Lajos 6. tanuló tanárával, Bögös Gabriella 6. tanárával adja elő, Rajcs István, Bűvös Hangcímű művét. Adi Endre, karácsony, harang csendül, ének zendül, messze sorba hála ének. Az én kedves kis falukban, karácsonykor, magába száll minden ének. Minden ember szeretettel borul a földre imádkozni, az én kedves kis falukban, a messiás, boldogságot szokott hozni. Minden ember a templom a templomba hosszú sorba indulnak el ifjak, vének. Az én kedves kis falumban hálát adnak a magasság Istenének. Mintha itt nem, a nagy Isten szent kegyelme súgna, szállna. Az én kedves kis falumban minden szívben csak a szeretet lakik mának. Bántja a lelkem a nagyváros gyurmazaja, de jó volna ünnepelni oda haza, de jó volna tiszta szívből, úgy, mint régen, fohászkodni. De jó volna megnyugodni, de jó volna mindent, mindent elfeledni. De jó volna játszadozó gyermeknek lenni, igaz hittel, gyermek szívvel, a világgal kibékülni, szeretetben üdvözülni. Ha ez a szép reggel igaz hitté válna, ó, de nagy boldogság szállna a világra, és a gyarmagodnál ember lenne újra, taliszmánya lenne a szomorú útra. Golgota nem volna ez a földi élet, egy erő hatná át a nagy mindenséget. Nem volna más vallás, nem volna csak ennyi. Imádni az Istent és egymást szeretni. Karácsony reggel, ha valóra válna, igazi boldogság szállna a világra. Oh.
szerelem. A karmos égből látvány és szitálja le az ügykorát. Direkt a lárkablakonját, a hófeje nagy útonát, ami menekít éli órát, lépésen meg sem hallható, mert zsomba, zsomba és zenélve halkaszik el a lábú, s körülve szennyel, zordon állat a hófeje szerint lát, anyapárnák a torpéje, zengő szerint menüliák, happára sejjön szüngető arc, mint angyalok fényszárnyagú, minek szerinted altatom, halkan zenél a tiszta hó. Oly mély a csend, a város alszik, mind járít a lábunk helye, pihik, zenéjeket tinnéti, hogy áll a rózsás ember, egy hófehér hálószobává változ át, csöndes fehér rózsáként húgy az éből rá, de szár, tiszta hó.
Aranyos járvény, hamitól a angyolok éneke. A szeretet az élet család. Nem tarthatok meg. Adtam. Tegyél egy apró kedves gesztus, amitől szép a világ. Ám a csodál, szebb jövőről, ne tarts magadban, add tovább. Segítsd a ma még csüggedőket, teremts holnapot, szebb hazát. Csak egyszer éljenek az angyalok ezen a földön, mikor a gyermek eljött, hogy minden űrt betöltsön Isten és emberhez. Szívedből más színekre szálljon. Dobbanjon együtt, add tovább. Gyertyát gyújtson meg ezer gyertyát, boruljon végbe a világ. Legyen vége a háborúnak. Az ember más is. Emeljék fel a nyomorgókat, ebben segít a szeretet. Amikor földi testre öltözött, hogy valami, ami fáj, és meggyógyítson, hogy ne fájjon, hogy pásztor és király alázattal elég álljunk, és békesség legyen harctereken, sebzett szívekben, hogy az egész világ örülni és szeretni kezdjen. Atyám, az adás örülnék, szívedből szívnek, adj tovább. Ha képes vagy, taníts meg rá más is, indíts szeretet is. Tudod, ha mindig megbocsátunk s elengedünk sérelmeket, s egymásra tudunk jól figyelni, felszabadul a képzelet. Dicsőség a magasságos mennyekben az Istennek, és a földön békesség és az emberekhez jó akarat. Dalmai az égnek, mint tártkarok elé is értek. 2000 éves ének, ma sem. Szeretet az én a szeretet az élet csodája. Nem tartom. Nem tartom. Adjálatban. Tegyél egy apró kedves gesztus. Apró kedves gesztus. Amitől szép. Amitől szép. Jézus eljött, mert
komplet és nagy a szerepet. Köszönjük a felkészítőknek és a szereplőknek a tömeges fáradtságos munkáját. Szintén köszönet jár azoknak a kicsiknek és nagyoknak, akik gondoskodtak arról, hogy az idei karácsonyfán valóban mindenki karácsonyfája legyen. Mielőtt elénekelni a közönséggel együtt a Mennyből az Angyal és a Dicsőség megvan az Istennek című dalokat, amely hagyományi feletlen napon, felkérnél Tóth József főigazgató urat, hossza meg velünk záró gondolatait. Áldást és békességet kívánva, nagy szeretettel üdvözlök minden jelenlévőt, és engedjék meg, hogy mindannyiunk nevében magam is megköszönjem minden műsorban fellépő kicsinek, nagynak, fiatalnak és idősebbnek, hogy a mai alkalommal fölkészítették a lelkeinket az ünnepre. Azt kívánom a magam és kollégáim nevében is, hogy legyen mindenkinek áldott karácsonya. Köszönjük szépen, hogy elfogadták meghívásunkat, és örülünk annak, hogy együtt készülhetünk itt a karácsony szentünnepére. Úgy gondolom, hogy sok a gondolataim helyett segítségemre született a Babosi Brothers az idei esztendőben, így a saját mondataim helyett köszöntsön most mindenkit a Babosi Brothers erre az alkalomra készült slágerek, égjenek a fények. Harangcsend a városban, s egy angyal arra ébred, hogy eltévedtétlen a földön néhány picin gyéhet. Siet, hogy hozzon melegséget, örömt a lépnek, hadd legyen mind tovább adni vének s feleségnek. Karácsonyban s az beszéljük, hogy a család léteznek, és a családnak a szívembe